sokkal könnyebb megismerni önmagunkat, ezáltal fölvállalni önmagunkat, és sokkal nyitottabb is tud lenni azáltal, hogyha én önazonos vagyok, és tudom, hogy mi az, ami jó, vagy mi az, ami rossz. Szokták mondani, nem tudom, hogy ez a szakma ez olyan, hogy ez úgy gyógyít meg, de hogy nem. Tehát, hogy nem elég csak az, hogy ezzel foglalkozom. Kell azon kívül is foglalkozni magunkkal kell, és nagyon sok mindent kinyitott ez, hogy ez eddig miért nem történt meg. Most is járok személyedzőhöz, akivel nagyon jó kapcsolatban vagyok, és olyan, mint egy másik pszichológusom lenne. Nyilván nem beszélgetünk, hanem edzünk, de hogy közben néha följönnek akár olyan problémák, amiket mondjuk nem annyira beszél, és akkor az úgy egyszer csak belekerülnek a súlyzókba. És akkor utána úgy érzem, hogy egy jót is edzettem, meg úgy kicsit könnyebb is. Sok szeretettel köszöntünk mindenkit, ez a Tetszológia Podcast. Ő itt Pintér Teca, tréner, coach. Szia, Teca! Sziasztok! Én pedig Bognár László vagyok, vendégünk pedig ez alkalommal Schmid Zoltán színművész. Szervusz, köszönjük szépen, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Nagyon szépen köszönjük, és mindjárt egy felütéssel kezdenék, belecsapunk a lecsóba, ha ez nem gond számodra, mert nagyon illik az eddigi podcastekhez, amik megjelentek, ez a belső béke, meg a belső nyugalom, és nagyon kikívánkozik belőlem egy sztori, ami körülbelül pár napja történt, hogy mérhetetlenül dühös voltam egy emberre, és ezt el is mondtam neki, de felnőtt, tehát ismeritek már, mondtam 100-szor a tranzakcionalizis, jelentsen ez bármit, felnőtt tudatállapotból közöltem ezt, és rá pár perc az egyik kollégám, aki tanulja volt ennek, és hallgatja a tetszológiát, küldött nekem messenger üzenetet, amiben a tetszológiából kimásolt egy részt, és odaírta, hogy mi van a belső békével. És úgy gondoltam, hogy akkor egy kicsit mielőtt belefogunk veled a belső békéről való beszélgetésben, szeretném elmondani mindenkinek, hogy én arra szeretnék inspirációt adni, meg arra szeretném, hogy az emberek azon gondolkozzanak el, hogy ők hogy vannak a saját belső békéjükkel, ők hogy vannak a saját belső rendjükkel, de ez nem azt jelenti, hogy így levitálunk, és hozzánk csak a pozitív dolgok érnek el, és akkor így nem történik semmi, hanem azt jelenti, hogy kapcsolatba kerülök az érzéseimmel, fölismerem az érzéseimet, és azt kulturált módon el tudom mondani, vagy időnként kulturálatlanul, aztán utána bocsánatot kérek, ezeket el tudom mondani, tehát, hogy az én olvasatomban a belső béke és a rend, az azt jelenti, hogy tisztában vagyok a saját értékeimmel, időnként felülvizsgálom, hogy mi változott, és hogy ezt képviselem a különböző helyzetekben, és hogyha valakire dühös vagyok, akkor dühös vagyok, és nem mosolygok rá ilyen álszent módon, hogy jól van, majd elintézzük, hanem akkor rendezzük a kapcsolatokat. Úgyhogy ezt csak azért mondtam el így az elején, hogy mindenki tudja, hogy nem levitáló embereket akarok, akik majd ülnek az utcában, és akkor így levitálunk, és minden szép, és minden jó, hanem hogy erről is, hogy akkor ide, hogyha erre tudnál kapcsolódni, hogy te hogy vagy ezzel a belső béke megteremtésével, hogy így rend legyen belül, mennyire tartod fontosnak? Egyszerre 800 kérdést fog föltenni. Igen, hát fontosnak tartom igazából, tehát hogy dolgozom rajta. Tehát ezt tudom mondani, tehát azt nem gondolom, hogy bennem azt, hogy teljesen belső béke van. Nyilván a körülmények se segítik ezt, meg a mi szakmánk se olyan, ami szerintem ezt megsegíti, vagy néha segíti, de azért kívül, tehát én is járok szakemberhez azért ezzel kapcsolatban, tehát hogy fontosnak tartom, mert fontosnak tartom azt, megtanulok, próbálok tanulni, aztán nagyon sokat hibázom. Tehát, például, amit mondta, hogy az érzéseinkről beszélni, vagy azt kifejezni, tehát például az nekem nehezebben megy. Most a magánéletre gondolok, hogy a magánéletemben, tehát hogy a hétköznapi életemben, és azon például dolgoznom kell, hogyha valami, most a legegyszerűbbet, ha valami bánt, akkor arról tudjak beszélni például. Vagy ha valami nem esik jól, akkor azt el tudjam mondani, meg tudjam fogalmazni jól, és akkor én hajlamos vagyok arra inkább, hogy ezt magamba tartom, és magamban valahogy elintézem ezt a dolgot, vagy megtalálom a megoldását ennek, pedig néha valószínűleg fontos lenne, hogy másokat jobb helyzetbe hoznék, ha mondjuk ezeket nekik elmondanám, vagy a közvetlen környezetemnek, mert akkor ők is megnyugodnának, mert én aztán megnyugszom. Tehát én magamat egy idő után megtanulni, csak valószínűleg ez egy önző dolog, hogy nem
tehát figyelnem kellene azokra is, akik közvetlen közelemben élnek, hogy ők is... Igen. Igen, és hogy nekik ők nem biztos, hogy magukban ezt az én problémámat el tudják intézni, csak úgy, hogyha velem együtt. És akkor tehát erre törekszem, inkább azt tudom mondani, és szerintem sokat fejlődtem az utóbbi időben ebben szerintem, tehát hogy sokat köszönhetek egyébként a feleségemnek, nagyon érdekes, mert ő például nagyon ilyen, tehát hogy ő olyan, hogyha valami van, most nem csak rossz, de jó is, akkor azt ki kell fejezni. Tehát, hogy azt jól látja. Én nem ilyenból, vagy nem így éltem, talán régen, nem tudom mikor, de hogy kevésbé voltam ilyen, és ez például tőle nagyon jól tanulom. Nyilván ő bizonyos szinten meg is követeli ezt tőlem, vagy hogy nem is, de hogy szeret, tehát hogyha mondjuk most megint a bajjal, ha problémám van, akkor neki fontos, hogy én arról beszéljek. Csak nehéz, ugye ezekben a helyzetekben jól fogalmazni, ahogy mondtad is, hogy ezt jól felnőtt módon megfogalmazni, néha az ember nem tudja ezt, vagy én se tudom pontosan megfogalmazni, csak tudom, hogy mi az, de nem tudom pontosan, és aztán lehet, hogy egy nap múlva pontosan meg tudom fogalmazni, de addigra egy kicsit ott ártottam a környezetemnek, hogy nem tudták, hogy mi a probléma. Úgyhogy... Mondtad, hogy sokat fejlődtél, úgy érzed, hogy sokat fejlődtél az elmúlt időszakban. Ezt hogyan érettettem, vagy tudod, hogy pontosan hogyan, vagy mit tettél ennek érdekében? Hogy erre figyelek. Szerintem eleve az, hogy erre figyelek, hogy törekszem rá. Szerintem ez maga, ez a törekvés, hogy figyelem magamra akár, tehát hogy magammal is foglalkozom. Ezáltal érzem azt, hogy néha kiegyensúlyozottabb vagyok. Tehát, hogyha van egy problémám, és azt mondjuk azt ki tudom mondani, mindig erről beszélek, de akár egy örömöm, vagy egy jó dolog, ami történik az életemben, és azt jól ki tudom fejezni, akkor utána sokkal jobban érzem magam. De a problémánál is, azt gondolom, nem? Hogy? Tehát ugye a probléma Igen, kifejezésnél abszolút. is le tud Igen. lenni egy olyan feszültség az emberről, vagy legalábbis én azt gondolom. Igen. És hogy csak az jutott eszembe, hogy amikor ugye jönnek hozzám, és megkérdezem, hogy mitől olyan nehéz ezeket a problémákat esetleg elmondani, vagy néha a jót is, hogy egy csomó félelem van benne mögöttünk. Mert hogy kiderül-e rólunk valami olyan, amit nem szeretnénk, mondjuk ha egy párkapcsolatról beszélünk, hogyha elmondom, hogy valami van, akkor kiderül-e rólam valami, amit nem biztos, hogy örülnék, ha a másik ember tudná, vagy hogy attól félek, hogy fog rá reagálni. Igen, főleg tehát, hogy ezek hogy vannak. Igen. Tehát, hogy ezekkel így, mert ugye mondtad, hogy sokat dolgozol, és ugye én számtalanszor megkaptam, hogy mikor ezt a dolgozom szót használom, akár coachingon is, akkor mindenkinek eszébe jut, hogy akkor most a bányában követ fejtünk című történeten, és alapvetően olyan, de hogy éled meg ezt a magadon való dolgozást, tehát hogy mennyire éled meg nehéznek, mert hogy azt tapasztalom, hogy akik eljönnek coachingra is, inkább szeretnek a felületekben mozogni, hogy kapjanak egy kis fejsimogatást, tisztát a kivételnek, adjunk valami olyan fajta megerősítést, persze néha az is elég, hogy a hétköznapok menjenek, de időnként mérhetetlenül mélyen magunkba kell nyúlni, hogy egy változás megtörténjen, és akkor szoktam én ezt kvázi dolgozásnak hívni, hogy vagy ezzel. Ezt nem tudom megítélni, hogy mennyire. Tehát, hogy ezt nem tudom. Nyilván tudnék ennél mélyebben is dolgozni magamon. Tehát, hogy most az, hogy járok egy szakemberhez, pszichológushoz, vagy és beszélek magamról, vagy a érzéseimről, bátran olyanokról, amiket mondjuk nem, de azért megosztom nagyjából, de hogy nem, tehát ugye egybe tudom ezt úgy kimondani, tehát, hogy ezt nem tudom megítélni, hogy mennyire kellene. Én azt gondolom, hogy alapvetően kiegyensúlyozott vagyok, tehát, hogy nincsen ezzel probléma. Alapvetően azt gondolom, hogy önazonos vagyok. Tehát, hogy tudom, hogy mit akarok az életben, tudom, hogy mit szeretek, mit nem. Nyilván vannak olyan helyzetek, amikor az ember, nem tudom, türelmetlenebb, vagy fáradtabb, vagy idegesebb, vagy mérgesebb, és akkor máshogy jön ki. Ezeken nyilván nekem dolgozom kell, vagy van olyan helyzet, de van olyan helyzet, amikor meg nem keresem a konfliktust, és inkább felmérem aggyal, hogy nem tudom, tényleg egy munkahelyzetben, amikor azt gondolom, hogy az lenne a legjobb, vagy utólag is gondolom, meg akkor is azt gondolom, hogy az lenne a legjobb, ha most az asztalra csapnék, és ez kijönne belőlem ez a dolog, de azt akkor elbizonytalanodom, amikor erre gondolok, hogy viszont azzal ártok ennek a munkafolyamatnak például, vagy más embereknek, akiknek semmi közük ehhez az én problém, vagy az akár szakmai, akár emberi, teljesen mindegy ilyen problémához, és ezáltal
ezeket visszafogom, vagy máshogy próbálom diplomatikus úton ezt És beválik? megoldani. Nem mindig. Uh-huh. Nem mindig. Tehát néha azt érzem utólag, meg azt érzem néha egyébként, hogy attól, hogy én mindenhez egyébként próbálok pozitívan hozzáállni, tehát mint a munkámhoz, mint az életemhez, és azt érzem, hogy ezáltal meglepődnek azon, ha mondjuk én azt mondom, hogy ez így nagyon nem jó. Tehát, hogyha valami egy konfliktusba beleállok, akkor meglepődnek rajtam, hogy hát te nem ilyen voltál. És akkor ez olyan fura, hogy akkor, ja, hogy akkor én már nem is balhézhatok, mert soha nem szoktam, vagy kerülöm ezeket. Tehát, hogy ez egy ilyen fura helyzet általában. És mindig azt tapasztalom, hogy azok sajnos sokkal többet elérnek dolgokban, hogyha egy kicsit keményebbek, és nem tudom, a felnőtt őszinte beszélgetés helyett, de akár őszintén az, csak hogy inkább a keményebb, és inkább felfokozottabban kérnek, vagy mondanak el egy véleményt, vagy kérnek dolgokat, többet elérnek, mint azzal, hogy én pozitívan állok mindenhez, és azt gondolják, neki semmi baja nincsen, hát tök jó van. Csak aztán néha föl kell hívni a figyelmet, hogy de van, csak ugye én nem úgy jövök be mondjuk dolgozni, vagy bárhova, hogy nekem van problémám, hanem úgy jövök be, hogy élvezem azt, amit csinálok, de egyébként van, csak ha megkérdezik, elmondom, csak magamtól nem mindig mondom el. Ebben a fejlődési folyamatban a színház, tehát a te hivatásod az tud neked segíteni, tehát a színházi munkáltal, színészi munkáltal közelebb kerülsz önmagadhoz, közelebb tudsz kerülni önmagadhoz, mint személyiség, vagy éppen fordítva, amit te megfejlődsz magadnak, azt utána vissza tudod adni, vissza tudod tölteni a színházi mind munkádba. a kettő szerintem. Tehát mind a kettő szerintem, hogy ez is az is. Tehát, hogy azt gondolom, hogy fejlődök, tehát, hogy hat is rám, tehát nyilván emberekkel foglalkozunk, tehát karakterekkel foglalkozunk, embereket próbálunk akár pszichológiailag is megfejteni, és azt próbáljuk eljátszani színpadon, vagy megmutatni a nézőknek, tehát, hogy eleve foglalkozunk ezzel, és keressük magunkban ezeket a dolgokat, amiket megcsinálunk, és ez persze hat ránk, és megtanulunk egy csomó mindent, van olyan előadásom, amiből nagyon sok mindent nem tudom, vissza tudok csatolni az én életembe, vagy tudom használni akár. De szerintem fordítva is így van, hogy ami az életemben megtörténik, vagy az én hétköznapi életemben, azt fel tudom esetleg használni, vagy tudom esetleg azt is kamatoztatni. Tehát szerintem ez oda-vissza működik. Igen. De azt gondolom, hogy nem, tehát szokták mondani, nem tudom, hogy ez a szakma ez olyan, hogy ez úgy gyógyít meg, de hogy nem. Tehát, hogy nem elég. Tehát azt gondolom, hogy nem elég csak az, hogy ezzel foglalkozom, vagy hogy tehát erre rájöttem, ezt is nem, hát egy jó pár éve, de hogy rájöttem, hogy nem. Tehát, hogy kell azon kívül is foglalkozni magunkkal, mint hogy azt gondolom, hogy én foglalkozom magammal mondjuk egy színdarab kapcsán, vagy egy figura, egy karakter eljátszása kapcsán, de az nem elég. Azt tapasztaltam azért, hogy kell, és nagyon sok mindent kinyitott ez, hogy ez eddig miért nem történt meg, vagy miért nem foglalkoztam ezzel. Én pont erre szerettem volna rácsatlakozni, meg ugye az elején is mondod, hogy fontosnak tartod ezt, hogy így rendben legyünk, megfigyeljünk magunkra, és hogy van, akiktől meg azt hallom, hogy ugye addig jó, amíg nem foglalkozunk, mert akkor folyamatosan jönnek a történetek, és hogy te látod-e, hogy pont ez, amit mondtál, hogy fontos ezzel foglalkozni, tehát hogy mi az, ami olyan pluszt ad, hogy megéri időnként, nem tudom másképp kifejezni a szenvedés, mert hogy időnként szerintem nehéz magunkkal foglalkozni, meg rálátni arra, hogy milyenek is vagyunk, és talán ezért nem is akarnak néha ezzel foglalkozni, de hogy azt gondolom, hogy ez fontos, és hogyha így gondolod te is, hogy fontos, akkor mi az a plusz, ami azon kívül, hogy persze elmondtad, hogy fejlődsz meg, stb., de hogy van-e bármi, amit így össze tudsz foglalni ezzel kapcsolatban, hogy miért is fontos, hogy foglalkozunk magunkkal, amikor foglalkozhatunk így. Hát élhetjük az életünket, és akkor olyan vagyok, amilyen vagyok, vagy megszeretsz, vagy nem szeretsz, ha nem szeretsz, elmész, ha jó, akkor és akkor haladunk, ez kész. Most lehet, hogy közhely, de hát a boldogság miatt szerintem, tehát, hogy maga... De fantasztikus szavakat. De nem, de hogy tényleg, tehát, hogy attól leszünk boldogok szerintem, hogyha tudjuk, hogy mit akarunk, vagy hogy mit szeretnénk, vagy tudjuk magunkat, vagy ismerjük magunkat, vagy ismerjük a környezetünket, és ezt ki tudjuk fejezni. És szerintem nyilván
nehéz az élet, sok szempontból, sok minden van, amivel meg kell küzdeni, nem tudom, gyereket kell nevelni, munkában helyt kell állni, tehát rengeteg dolog van, és szerintem, ha ezeket, nem tudom, minél jobban ki tudjuk egyenesíteni ezeket a göröngyöket, vagy tudunk vele foglalkozni, annál boldogabbak vagyunk, és annál jobban ki tudjuk, nem tudom, élvezni ezt az életet, ami ugye véges. Nem tudjuk. Ugye ezt tudjuk, hogy véges, és akkor nyilván ezt most így könnyű mondani, nyilván nekem is vannak olyan időszak, amikor nem ez van bennem, és akkor azt mondom, hogy tök mindegy, de hogy közben meg fontos, mert nem olyan hosszú ez, és akkor arra gondol az ember, hogy legalább azt a rövidet, azt úgy nagyon, nagyon boldogan éljük, és ehhez szerintem szükség van arra, még ha szenvedés át, de erre nem tudom, egy színházi előadás is így készült, tehát hogy nagyon sok szenvedés árán tud elkészülni egy próba folyamat alatt, nagyon sokat szenvedünk, vagy egy film akár. Megkacaráztok, hál' Istennek. Hát az igen, de hogy nagyon nagy, néha nagyon nagy munka, és néha nagyon nehéz munka, nagyon nehéz, és aztán eljutunk oda, hogy valami siker, és akkor mondjuk megérezzük azt, hogy mondjuk egy pici része, vagy akár egy nagyobb része sikerült ennek, akkor az nagyon nagy boldogságot tud adni az embernek, és akkor azt gondolja, hogy megéri. De ugyanezt gondolom például a gyereknevelésről is akár, hogy vannak gyerekeim, és hogyha ott egy kicsit azt érzem, hogy elértem valamit, hogy mondjuk figyel rám, most csak a legegyszerűbbet mondok, az egyik gyerekem jobban figyel rám, vagy megérzem, akkor már az olyan boldogsággal tud eltölteni engem, most magamról beszélek, hogy azt mondom, hogy ezért már megérte az, hogy nem tudom, úgy csináltam, vagy azzal foglalkoztam sokat, hogy beszéljek vele például, vagy én hogy mondjam el neki, hogy mit érzek például, hogyha már erről beszélünk. Ebből a szempontból ilyen eredményorientált vagy? Tehát kell neked a visszacsatolás, akár kívülről, vagy valahonnan, vagy persze, meg tud tartani téged a belső iránytűd? Nem, azért kell. Tehát, hogy nyilván ez a szakmámból is kifolyólag, nyilván az ember azt hallja, hogy nagyon tapsolnak a végén, akkor sokkal jobb úgy hazamenni, mint ha azt hallja, hogy nem kevésbé, vagy vígjátékon nagyon nevetnek, akkor sokkal jobb hazamenni, mint ha... Tehát nyilván ez az életemben benne van, ez a visszajelzés, és a mi szakmánkban is szerintem fontos is ez a visszajelzés, és nyilván kell nekem. Tehát lehet, hogy ez egy ilyen... De nem az életemben, vagy a hétköznapi életemben nem feltétlenül kell, hogy 400 ember tapsoljon. Uh-huh. Lehet, hogy elég az, aki a legfontosabb, hogy az. Vagy aztól megkérdezem, vagy az azt mondja, hogy ez most, hogy látod, ez most milyen jól beszéltél, vagy milyen jól sikerült ez, vagy milyen jól szólt hozzád, vagy hogy ez miattad van, hogy. Tehát, hogy, de hát szerintem kell, mert nyilván én is elbizonytalanodom sokszor, mind munkában, mind az életben. Tehát, hogy vannak bizonytalan, vagy ilyen hullámvölgyek, amikor az ember nem tudja, hogy most ezt jól csinálta, vagy jól csinálja, vagy nem csinálja jól, és akkor szerintem az kell, vagy azok előrébb visznek, hogy engem is, hogyha vannak visszajelzések. Milyen vagy, amikor bizonytalan vagy? Már amennyi megosztható. Már amennyi megosztható, persze. Hát nem mindig könnyű elviselni. Zárkózott, bezárom magamat. Uh-huh. És nagyon sokat belül gondolkodom. És akkor nagyon negatív gondolataim vannak. Uh-huh. De most nem olyan súlyosabb, de hogy mit tudom én, tehát hogyha mondjuk szakmai bizonytalanságom van, akkor azt gondolom, hogy minek csinálom én ezt. Tehát, hogy oda eljutok néha, hogy kell ezt nekem erőltetni egyáltalán. Tehát, hogy igen, én ezt persze, megerősítem, hogy igen. Igen, de hogy van ilyen, és akkor, tehát, hogy ilyen vagyok, és akkor az úgy rossz kedvűvé tesz a bizonytalanságom, vagy az önbizalom hiányom, mert néha az is van attól függ, és akkor úgy nem tudom, elszontyolodom. És mi húz ki belőle? Tehát, hogy... Hát, ez nagyon érdekes, mert vagy magamat kihúzom, de ez az, amit szerintem nem annyira jó, mert ilyenkor néha egyedül akarok, vagy próbálok, de hogy ilyenkor nem engedem, hogy más kihúzzon. De néha valaki más húz ki, vagy valami történik, valami kis apróság, és akkor egyszer csak azt érzem, hogy... És egyébként nagyon érdekes, hogy sokszor van ilyen az életemben, hogy egy ilyen bizonytalanabb érzési időszakban történik valami, ami egyszerűen visszaigazol, hogy hát akkor végülis ezt lehet, hogy mégiscsak kell csinálni. Tehát, hogy vannak ilyen pontok, és néha már az a fura, hogy várom. Tehát, hogy amikor érzem, hogy na most biztos jön, most
hülyeséget fogok mondani. Biztos jön egy telefon, és fölhív valaki, azt mondja, hogy de jó voltál tegnap, de most egy teljesen hülyeség, mert nem ezen múlik, de hogy De néha biztos, azt hogy gondolom, jönni, hogy tehát ezen már is ezt is múlik. figyelem néha, hogy most biztos fog jönni valami. De aztán néha úgy átlendülök rajta, mert tudom, hogy ezek, tehát azt már tudom magamról, hogy ezek vannak, és hogy tudom, hogy ezek nem olyan, hát, hogy nem befolyásolják az életemet ezek a bizonytalanságok. Nyilván vannak az emberben kérdéseket fölteszek magamba, és legközelebb, vagy bár, tehát hogy akkor ezek a kérdések ott maradnak a fejembe, de hogy nem, tehát azért ki tudok jönni már belőle, és tudom magamat, hogy ez szokott lenni, és akkor ezt már ismerem, hogy van ez az érzésem, és akkor keresem, hogy mit kezdjek vele, de tudom, hogy nem befolyásolja azért a boldogságomat bizonyos szempontból, tehát nem az van, hogy boldogtalan vagyok, hanem Ha nem van egy ilyen időszak. igen, vagy vannak ilyen napok. Tehát olyan ilyen nap, aztán másnap már nincsen semmit, vagy nem tudom. Igen, és bocsánat, csak nagyon kapcsolódok rá, mert ilyenkor szoktam én otthon azt mondani, hogy akkor most ürítsétek a termet az én egészségemre, hogy így egyedül át tudjam gondolni a mindenfajta történetet, mert nincsen szükségem most valami külső beható erőre, vagy ilyenkor vonulok el 2-3 napra valahova, hogy összerakjam magam. Ezt a tanárom, akitől tanultam, imádom, úgyhogy muszáj megemlítenem őt, már nem él sajnos, tehát ő mondta mindig azt, hogyha ilyen változások előtt vagyunk, akkor készüljünk arra föl, hogy a lelkünk darabraira fog hullani, és hogy időre van szükségünk ahhoz, hogy ezeket a darabokat újra összerakjuk, mert hogy az a puzzle, ami szétesett, az már nem ugyanaz a puzzle lesz. És hogy ahhoz kell néha a saját belső csendünk, a saját koncentrációnk, vagy időnként ember, aki segít ezeket a puzzle-öket újra összerakni. És te hogy látod így ebből kifolyólag erre csatlakozva, hogy mi az a dolog, vagy mit tudsz mondani akár a hallgatóknak, nézőknek, hogy amit még egyedül így meg tudunk oldani, és hogy vannak-e számodra, vagy meg tudsz-e fogalmazni bármit, amikor úgy gondolod, hogy akkor már kell valami külső segítség. És legyen az bármi, ugye az előző podcastekben is mondtam, hogy lehet egy művészetterápia, egy pszichológus, egy coach, ma már annyi mindenből lehet válogatni, ami nekik jó, hogy erre neked van-e valami tipped, vagy a saját életedben meglátásod, hogy mikor van az a pont, amikor valakit be kell hívni. Lehet, hogy nem hosszú időre, lehet, hogy egy alkalomra. Szerintem az mindig megvan. Tehát én azt gondolom, hogy ha az ember teljesen kiegyensúlyozott, vagy egészséges életet él, szerintem akkor is kell. Vagy nem tudom, valahogy az úgy, erre egy jó ránézni magunkra egy kicsit, akár más által, aki mondjuk jobban lát, vagy meg tudja fogalmazni azt, hogy mi milyenek vagyunk, ha beszélünk, vagy nem tudom. Szerintem én erre jöttem rá inkább, hogy ez valahogy hozzá kell, hogy tartozzon az életünkhöz ez, hogy akár most egy pszichológus, én pszichológushoz járok, tehát hogy azt tudom mondani, de nem, tehát hogy bármi, szerintem az, hogyha az ember akkor is foglalkozik magával, amikor úgy ez, hogy nincs rá szüksége. Szerintem és ezt a nehéz, mert hát azt gondolja sok ember, hogyha valami problémám van, akkor el kell menni gyorsan és én is úgy jutottam el egyébként pszichológushoz, hogy volt valami olyan nagy kérdésben, hogy ezt nem tudom, hogy kell csinálni ezt a helyzetet, és ahogy elkezdtem menni, arra jöttem rá, hogy ezt előbb kellett volna, amikor azt éreztem, hogy nincsen olyan kérdésem. Tehát, hogy mert akkor mennyivel lehet, hogy jobban kezelem azt a helyzetet, amikor éppen nem tudtam, vagy nehezen tudtam kezelni azt a bizonyos élethelyzetet, és mennyivel jobb lett volna ezt jobban tudom kezelni, vagy akkor se tökéletesen nyilván, de hogy ez a törekvés szerintem az fontos, hogy erre törekedjünk, vagy hogy magunkkal mindenképp foglalkozni kell szerintem. Tehát, hogy mert el tudunk süppedni így a saját mocsarunkban, és akkor ott már egy idő után nem láttunk ki semmit, vagy csak olyan sarassan kicsit, és akkor szerintem az jó, ha egy kicsit néha magunkra is nézünk. Nem tudom, én ezt érzem magammal kapcsolatban. Nyilván a mi munkánk az olyan is egyébként, hogy folyamatos önvizsgálat van, tehát hogy figyeljük magunkat, tehát hogy ebben benne is van ez, de mégis azt érzem, én nyilván a hétköznapi életemet nem úgy élem, mint ha színész lennék, hanem mint egy hétköznapi ember, és ott ezekre szükség van valahogy, hogy ezzel foglalkozzunk. Nem tudom, ezt tudom mondani.
Ja, abszolút nem hiába az a munkám, mert hogy én is azt gondolom, meg szoktam kapni ugye visszajelzéseket, lehet, hogy valamelyik podcastemben már mondtam is, hogy volt egyszer egy pár, aki eljött önismereti csoportban, mielőtt házasságot kötöttek, aztán utána visszajöttek, amikor gyereket szerettek volna, de akkor már csak egyéniben, hogy így rendezzék a dolgaikat, és aztán így időnként most már külföldre költöztek, de kapok tőlük egy visszajelzést, hogy így mindig beugrik nekik valami, pedig tényleg azt hitték, hogy a szerelem és a család meg a gyereknevelés az, hogy nekik ez így a kisujjukban, és köszönik, szépen jól vannak, és aztán mégiscsak jók voltak ezek a beszélgetések. Mert hogy ma tényleg azt látom, mert nagyon a legtöbbször a fókusz, kinek milyen traumája volt gyerekkorában, problémában, ezt dolgozzuk fel, azt dolgozzuk fel, azt dolgozzuk fel, és hogy időnként meg szoktam mondani, hogy közben elfelejtünk élni. Tehát, hogy értem, hogy bizonyos dolgokat fel kell dolgozni, de hogy érdemes az itt és mostban lenni, és hogy elfogadni bizonyos traumákat úgy, ahogy voltak. Hát meg az is érdekes, hogy párterápia, szokták mondani, ugye, és akkor mennek párterápiára, ha valami probléma van. Igen. Probléma van a párkapcsolatunkkal, mint párterápia. De miért nem lehetne amúgy is járni párterápiára, hogy beszélgessünk arról, hogy milyen a kapcsolatunk, és akkor esetleg kiderül, hogy hóha, ott van valami, azt lehet, hogy meg kéne beszélni otthon, vagy nem tudom. Tehát, hogy ez nagyon érdekes. Talán kicsit ez azon is múlik, hogy eljutunk arra a szintre, hogy meglegyen az a plusz motiváció, hogy bevonjunk egy kvázi idegent, egy külső szemlélőt, mert hogy az ember úgy el van, és úgy jól éli, úgy kívül, vagy úgy érzi, hogy rendben van, akkor olyan nem tudom, olyan nem annyira komfortos beengedni valakit még pluszban az életünkben. Igen, de azt gondolom, hogy ezek például a barátok is tudnak lenni. Most lehet, hogy ezek nem szakemberek, de hogy vannak olyan barátok, tehát nekem nem nagyon sok, de van egy pár nagyon jó barátom, akikkel bármiről tudok beszélni. Tehát nincsenek tabuk, tehát hogy beszélhetünk bármiről, és azok például az is egy ilyen, és persze nem feltétlenül tudjuk a megoldásokat, tehát nem az van, hogy mindig mondjuk, nem is csináld, igen, de hogy az is egy nagyon fontos, tehát az embernek van egy olyan közege, akiben megbízik. Szerintem az már jó, tehát hogy akkor nem kell feltétlen egy szakember, aki mondjuk egy vadidegenhez elmegy, és akkor elmondani, hogy én most hogy vagyok az ágyban a bárommal, tehát hogy hanem el tudom mondani egy barátomnak, hogy és akkor tudunk erről beszélni. Aztán nyilván el lehet oda jutni, amikor már ez olyan, hogy nem tudom, hogy szakemberhez menni, de azt gondolom az is fontos, tehát hogy ez a közege meg legyen az embernek. Nyilván az mindig veszélyes szerintem, ha nagyon beszűkülünk a dolgokban, és ez nagyon bennmarad. Hát főként, ha a problémára fókuszálunk, akkor az a tapasztalatom, hogy akkor szoktak nagyon beszűkülni az emberek, amikor van egy probléma, és folyamatosan azzal vannak elfoglalva, hogy ezt hogy kéne megoldani. És akkor például, ha jönnek hozzám, akkor mindig azt szoktam mondani, oké, benne vagyunk a gödörbe, vegyünk egy nagy levegőt, és nézzünk szét. Tehát, hogy nem mindjárt a megoldást, mert hogy akkor kaparunk fölfelé, és vissza fogunk zuhanni, hanem, hogy vegyünk egy levegőt, és egyáltalán nézzük meg, hogy hol vagyunk. Igen, és a legtöbbször kiderül, hogy az a probléma, amire nagyon fókuszáltunk, és csináltunk belőle egy nagy halom dolgot, mert az összes félelmeinket, meg mindent rápakoltunk, az egy olyan alapvetően élhető dolog, ami teljesen természetes, hogy az akkori életszakaszunkba éppen bekerült, amit meg kell oldani, de hogy nézzük meg akkor, hogy hol vagyunk, hogy ez mi történik. Ha a küldenek, akkor nem kell maradni egy kicsit, és körbenézni. De jó, azt onnan lentebb csak nem. Nehéz ezt, tehát nehéz. Benne lenni. És hogy ezért is mondom, hogy ha egy külső ember, aki akár barát, akár szakember, bárki, tehát hogy ott pont az a lényeg az egésznek, hogy egy teljesen más szemszögből néz rá arra, amiben az, aki ott ül vele szembe nyakig, vagy akár fejtetőig benne van, akár probléma, akár a saját élete, mert hogy egy teljesen más nézőpont. És azt hiszem pont az első alkalommal is beszéltem erről, hogy ha van egy kialakult működésünk, és azt meg akarjuk változtatni, az borzasztó nehéz. Egyrészt, mert mindenki vissza akar pofozni oda, amilyennek ő megismert bennünket, másrészt meg mi is abban érezzük magunkat komfortosan. És hogy ezért néha jó egy másik szemszög, tehát hogy nem érdemes attól, tehát hogy ha lehet, akkor ne féljünk attól, hogy most ott van egy vadidegen ember, és megosztunk vele titkokat, már bocsát, köt bennünket egy csomó etikai, meg mindenféle titoktartás, hogyha emberekkel foglalkozunk, hanem hogyha lehet, akkor úgy nézenek rá, hogy kapnak egy másik szemszöget a saját életükben,
vagy a saját életükről, és akkor úgy lehet tovább menni. Van egy kifejezett technikád, amivel szabályozod, magad meg tudod nyugtatni. Magad a beszélgetés egy korábbi fázisában említetted, hogy megnyugtatod magad, és tehát egy olyan szakmát űzöl, ahol energiákkal kell játszani, indulatokkal, érzelmekkel. Hát az például néha segít, hogy ezt a színpadon, hogy az ember egy kicsit belelöki ezt a rossz érzést, vagy most ha rossz érzésről beszélünk, tehát, de akár örömet is, hogy egy kicsit beleteszi, egy kicsit jobban beleteszi, ez nem biztos, hogy szakmailag jót tesz, azt nem tudom eldönteni, de hogy azok például segítenek néha, vagy kicsit úgy átforgatja magán ezt az érzést, és így beleforgatja abba, amit éppen csinál. Tehát de egyébként ilyen technikám nincs. Nincs. Tehát, hogy nincs ilyen receptem, hogy ilyenkor mindig azt csinálom, hanem hogy azt már, tehát lehet, hogy el fogok jutni oda is, hogy lesz majd, de most még ott tartok, csak hogy eljutok, hogy eljutottam, hogy fölismerem ezt, és tudom, hogy ez van, és próbálom kezelni, persze nem sikerül mindig, hogy ne bántsak meg körülöttem élőket, vagy körülöttem lévő embereket, vagy nem. Tehát, hogy megnyíljak előttük, ezt próbálom, és már mondom, tehát valahol itt tartok. Az, hogy még receptem legyen, az még nincsen. Az még egyáltalán nincsen. Tehát ez így valahogy a fejemben, nem tudom, úgy végigveszem, és hangosan kimondogatom ezeket a dolgokat úgy a fejembe, és akkor egyszer csak valami történik, de nem tudom, erre nem tudok úgy igazán pontosan. Nem tudom, fordulsz valamihez, most majd mindjárt kiderül, hogy mire gondolok, hogy például a mozgáshoz, vagy a zenéhez, vagy egy könyvhöz, amikor az a célod, hogy egy kicsit úgy a mozgás az például, magad. Igen, az például nagyon jó. Tehát én sokat sportoltam gyerekkorom, és valahogy ez megmaradt, és most is járok, nem tudom, személyedzőhöz, akivel nagyon jó kapcsolatban vagyok, és tulajdonképpen azt szoktuk mondani egyébként róla is, hogy olyan, mint egy másik pszichológusom lenne. Lemegyünk, beszélgetünk, és például ott nyilván nem beszélgetünk, hanem edzünk, de hogy közben néha hogy vagytok, ti hogy vagytok, és akkor följönnek akár olyan problémák, amiket mondjuk nem annyira beszél, és akkor az úgy egyszer csak belekerülnek a súlyzókba valahogy, és akkor utána úgy érzem, hogy egy jót is edzettem, meg úgy kicsit könnyebb is most, hogy ez így kijött. Tehát, hogy de ez mondjuk speciális, hogy mi nagyon, nagyon jó a kapcsolatunk ezzel a személyedzővel, és azt is érzem, hogy viszont, tehát ő is azt mondja, hogy néha tök jó dolgokról, tehát nem is 10 akárhány éve ismerem már, és nagyon érdekes, hogy az interneten találtam őt, hogy egy ilyen funkcionális edző, még a kettlebell-t akartam elkezdeni, és akkor arra kerestem edzőt, és találtam ezt a srácot, és tulajdonképpen azóta járok hozzá, nyilván össze-vissza már valamikor többet, amikor kevesebbet, attól függ, hogy időm engedi, de próbálok egy rendszerességet, és akkor ő tulajdonképpen mondhatom, már barátomnak is tekintetem, de mégis, már találkoztunk azon kívül is, hogy ott az edzőteremben, de mégis maga az ott, amikor ott vagyunk, mert ugye van nekem otthon súlyzom, van mindenem, tehát otthon is meg tudnám csinálni ezeket az edzéseket, sőt, edzéstervet is tudnék írni magamnak, tehát hogy már annyit csináltam, de mégis jobban szeretem, hogyha lemegyek, mert akkor valahogy kitisztulok, és akkor az úgy, és ott is van olyan, hogy elkezdem egy ilyen kicsit olyan nem olyan hangulatban, amilyenben szoktam lenni, és akkor közben valahogy az úgy kisikálódik, de akár az, hogy egy kicsit beszélünk közben, de ő meg nagyon jó ezekben, hogy látja ezt rajtam, tudom, hogy látja rajtam, és akkor néha azt érzi, hogy aha, akkor most a 20-ast fog meg, és akkor legyen ez, és akkor érzem, hogy az edzésben is olyanokat tesz, tehát hogy ettől is érdekes, hogy olyan tesz, hogy nem azt csinál szokásos ugyanezt, hanem tesz egy olyan kis csavart az edzésben, amiből azt érzem, hogy vagy sikerélményem lesz nagyon, vagy nagyon kemény, és nagyon nagy dolog, hogy azt kinyomom 10-szer, vagy nem tudom, tehát most ilyen, nem tudom ezt pontosan, és mégis látja azt is rajtam, hogy most egy zárkózatom vagyok, akkor ő se jön, hanem akkor hagyja, akkor beszéljek a súlyzókkal most, vagy a TRX-el, vagy nem tudom, a bordásfallal, tehát hogy akkor azok legyenek és akkor ez úgy átmegy, és akkor teljesen más a hangulatom. Tehát, hogy például ez egy nagyon jó példa, nem is beszéltem, hogy igen, a mozgás.
És ez például ilyen. A futás is szokott néha segíteni, de az nem, nekem nem valahogy. Nyilván gyerekkoromban nagyon sokat futottam, és valószínűleg az teljesen másról szólt, és akkor az kevésbé tud, de ez a fajta edzés, ez nagyon. Ez jó is. Így összefoglalólag tudsz-e bármit mondani, hogy miért fontos üzenet az embereknek valamilyen, ami egy mondatban, hogy miért foglalkozzanak magukkal? Hát szerintem az, hogy az önazonosságot, hogy megtaláljuk, tehát hogy magunkat megismerjük, mert szerintem sokkal könnyebb bármihez hozzáfogni, bármihez, és nem csak most a én szakmámról beszélek, hanem bármihez, és sokkal könnyebb, nem tudom, félreértések nélkül egyenesen haladni előre ebbe az életben, mintha mellé beszélünk, és mindig valamit védünk, vagy nem vállalunk föl akár dolgokat. Szerintem sokkal könnyebb fölvállalni önmagunkat, vagy megismerni önmagunkat, vagy ezáltal fölvállalni önmagunkat, és mert az életünk valahogy, nem tudom, teljesebb lesz, én azt értem. Vagy akkor tud még több bekerülni abba az énbe, vagy nem tudom, tehát hogy az én sokkal nyitottabb is tud lenni azáltal. Hogyha én önazonos vagyok, és tudom, hogy mi az, ami jó, vagy mi az, ami rossz, akkor sokkal nyitottabb tudok lenni bármire, és meg tudom különböztetni, és be tudok engedni akár, mondom, új barátságokat például, vagy új embereket, vagy új kapcsolatokat, vagy új, nem tudom micsoda, tapasztalatokat. Nagyon köszönöm, borzasztó hálás vagyok neked, hogy eljöttél, bármennyire furán is tűnik, én tényleg tele vagyok hálával, úgyhogy nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál és időt szántál az életedből rá. Én is köszönöm. Köszönjük szépen, és köszönjük a Rádió Bézsnek, hogy itt otthont adtak ennek a podcastnak. Mi egy ilyen vándor podcast vagyunk, olyanok vagyunk, mint a Szent Család, itt keressük a helyünket és az otthonunkat, úgyhogy most itt a Rádió Bézsből jelentkeztünk. Nagyon szépen köszönjük a figyelmet, minden jót, sziasztok!